Sziasztok, Mosszat vagyok, és ma itt a Rimworld-et fogunk játszani. Elkezdek egy új mentést. Egy valamilyen nehéz fokozaton. Egyelőre arra gondoltam, hogy lesz talán brutalitással kezdünk. Ugye itt egyetlen egy emberrel kezdünk, nincs nála semmi. Úgyhogy nem lesz ez olyan egyszerű így. Arra gondoltam, hogy klasszik Cassandra lesz a történet mesélője. Szépen lassan nehezedik így a játék. Extrém nehézségen, és ezért a szabadállás betöltést azért benne hagyjuk. Biztos, ami biztos, azért a valósan elmondod, azért ez elég kegyetlen. Ezeket így hagyjuk. Nem rakunk be másmilyen nehézséget, ők maradnak, minden lesz. Azt mondja, hogy akkor létrehoz. Ugye nekem nincsen DLC, csak az alapjáték. Na nézzük csak, azt mondja, hogy itt van a, ugye, automatikus évszakkezdés marad. Közepes a térkével a nagyobban. Kicsit több a lehetőség. És akkor most kellene keresni valami olyan pozíciót, ami nekünk is megfelelhet. A frakcióknál megnézzük, hogy ki az, aki baráti. Ez a Nakam Gerinc, meg ez az Inera. Valahogy hozzájuk fogunk egy kicsit közeledni, hogy legyen lehetőségünk velünk, csak azt mondja, hogy igen, ő a lila, ő meg a sárga. Oké. Valami olyan helyet kellene keresni, ahol viszonylag közel vannak. Akkor könnyebb lenne akár még segítséget is hívni, ha úgy alakul, hogy szükségünk lesz rá. Hát ez itt kár, mert ő ugye semleges, ő is teljesen jól lenne itt félúton, de hát ez így elmarad. Na nézzük csak, merre lehet itt még. Aha, itt van két barátin, ez érdekes, hogy ezek így egymás mellett vannak. Valami olyan hely kellene, ahol van hegység is, mint például, hát igen, sivatag az még hagyjál, mert mondjuk én sivatagos terepen még nem játszottam. Sarkvidéki erdő, aha, itt azért jó hideg van, de nézzük meg a terepet is. Ugye ő semleges, ő is. Jó. Valami olyan hely kell, ahol vannak hegyek. Ja, járhatatlan a terepet, akkor ez kimesik. Ez problémás lehet. Milyen a járási nehézség? Az jó. Igen, mert csak feles a szorzója. Az út miatt, hiába van ott a folyó. Viszont, ugye ez sík terep, ott nem sok minden nyersanyagot találunk meg. Sarkvidéki erdő mellett sivatag, nagyon érdekes ez a pozíció. Na mindegy, ez jónak tűnik, de hegyek, mészkőmárvány, pala. Jó, ez így nem tűnik rossznak, hát április, április és szeptember között lehet tenyészteni, vagy hát végül is a termeszteni növényeket. Ez majd nehezíti a játékot rendesen, de nem baj. Ez jónak tűnik. Keménytelenek ellenére sarkvidéki világi változatos, kis és nagy állatok egyaránt megtaláltok itt. Most egyszer én már játszottam sarkvidéki térképen. Azért tényleg nem sok az állat. Szóval arra be kell tárazni rendesen kajával. Meg majd még ruhával is, mert hát ugye nem lesz ruhánk se. Úgyhogy ez majd így okoz problémákat. Jó, itt ez be van állítva, ez teljesen jó, bár mondjuk lehet, hogy nagyobb térkép kellene.
Aha, ja igen, ezt azért jó az. Oké. Okay. Jó van. Azt mondja, hogy következő, és akkor ugye válasszuk ezt az egyetlen szerencsétlen embert. Most ugye mindenképp kéne harcolnia. Ez úgy, hogy ő hát nem elő lesz az emberünk. Ugye erőszakra alkalmatlan, szóval ez így gond lesz, de egyébként meg teljesen jó lenne. Szóval még a hack ellenére is, de hát akkor újat kérünk. Olyanra lenne szükség, aki jól bányászik, mint ő. Szociális készségei nem rosszak, de ez nem akkora baj, hogyha nincs az emberünknek. A gondozás az jó lehet. Inkább bányászat, olyan kellene, aki tud bányászni, építeni, főzni, földművelésre utolsó, de én nem vagyok vele annyira elégedett. Na meg ez az időszámolás küszöb, ez nem jó, mert eleinte ezzel lesznek gondok. Úgyhogy Laura sem lesz a miénk. Ó, na állattartásra nem alkalmas, ápolásra se, az viszont gond. Egyébként teljesen jó lenne. Amúgy abszolút jó lenne. Közel a harci érték, az nagyon jó. Hát igen, lehet, hogy ennek ellenére őt fogom alkalmazni. Mondjuk a gyógyítás le van tiltva, hát ez elég nagy baj. Ha az elején megsérülünk, már pedig lehet, hogy megfogunk. Ha bár... hát... mert ugye harc lesz, akkor nem tudjuk magunkat meggyógyítani, szóval az fertőzést, mindenféle bajt okozhat. Hát ő nem olyan kell, akinek van egy kicsit több főzése, vagy ne rontsa el a kaját, ne kapjon állandóan értelmérgezést. Építésből sem ártani kicsit jobb lenne. Én egyébként összességében nem a közelharcot támogatnám, hanem inkább a távolharcot. Hát igen, ő sem, mert pszichotikusan érzékeny, ez mindig visszaüt. Ő nem harcol, ő se. Hát ő a bunkó meg mazoista, azt szép. Nem rontjuk el a dolgokat. Kannibáltónya, nem. Piros ilyet, hát most egy darabig válogatunk, sajnos ez lesz. Ő is jó lenne, csak nem tud felrekedni. Elég nagy baj ez. Na, akkor nézzünk valamit. Kicsit még pörgetek. Nem túl egészségtelen. Nem, nagyon nehéz a jó embert kiválasztani. Ambrózia függés, tolerancia, na jó, várjunk csak. Szóval nem emlékszek arra, hogy ez a százalékjel az pontosan mit fog jelenteni. Hát igen, nem emlékszek, hogy... Jó, mindegy, hagyjuk ezt a szerencsétlen, amúgy nem lett volna rossz. Hát, hogy... az lesz, hogy hát igen... Jó, hát akkor... elő lesz. Jó lesz. Nem foglalkozunk azzal, hogy nem tud jól építkezni, vagy jön valaki, aztán helyette fog. Viszont ez teljesen jó. Őt egyáltalán Tónit nem fogja befolyásolni. Tóni. Sok is neve van. Őt nem fogja befolyásolni az, hogy milyen pszichotikus zavarok lőbnek fel. Az éjjeli bagoly az jó. Legalább ő jól gyógyít, úgyhogy ez teljesen jó. Majd később nagyon kelleni fog. A főzés az szar lehet, nem baj, ez van. Nem főz jól, hát valami kompromisszumot kötnünk kell. Legalább közelharcba megvédi magát az elején. Egy a fene. Jó van, nem lesz könnyű így.
A földművelése legalább nem olyan rossz állapotú. Na jó, így fogjuk kezdeni. És akkor egyelőre köszönöm szépen a figyelmet, ennyit szántam az első részre. Jó? A következő részben folytatjuk. Sziasztok!